Jött a édesfélvel szopás lesz meg utána. De közel volt az a nem igaz. Nem. Hát ha csak nem dolgozzák le annyira a akkor mondjuk. Hát ő nem próbálják meg. Hogy királykat? Hogy figyelj ide balra. Királykat csak ne van. Elkutéztem azt. Jó volt azért az, hogy másik ezt. Hát jó, oké. Egy másik specebös meg. Ahhoz képest szerintem nem. Azt mondtam, hogy rossz volt, de mit vész az elején, hogy nekem is kellett volna mondani. Tudjuk, hogy a túltöltene. Hagyjaszom. Világában halott így már nem jó van, már mutattam, hogy visszafinni. Ott nézett 30 másodpercig, amíg már kívültem. Elborítottad? Nem én. Egyik acsai kolléga. A tiédet? Nem, sajátját. 2 hétig ott fegytizén az égat. Fejtetőn? Tehát nem oldal, fejtetőn. Nem kapott el akkor a visszaállítás. Hát az, hogy én nem megyek kifedni, még majd napig ott van. Nekem az, hogy kellett volna járni. A napulától minden összefolyt benne. Elnézést mondta, nekem nem takarítja veszem el a főjelentőt, az pedig jó Mi traktorral húztátok vissza, a garúval? Tudottam, hogy csinálom a ház, ott van a fejre borulva, és húztuk a tényleg. Hogy sikerültek illetőre? Méteres értelme. Méteres hosszú. De jó, eső kaptunk. Meg a hátuljával tették legvastagat, az a baj, már lámpa is keresztül van, hogy látod. Azt így hanyag bukott, és a jobb hátsó keréket fordult. Jó, hogy hátrafele, időt hátrafele? Aha. Az szép. Nagyon van a bőg biztonságiabb sincs az utába. Meg a csávó már 30 éve ez az Tényleg? Hát egyszer furcsa minden. Mindig kaptuk ott, hogy ott egy kört össze. Agyai teteje a púp, lefele van fontozva, meg a bal első álló kicsit megnyomult. De szép időben nem minden. Akkor tudod gyorsan. Ezért egyet. Mi az a? De büdös maga úgy tudom. Arra nem lakta. Kapott a izé, kapott a... Még mindig nem belegettél vagy? 18-ra nem tudom. Hát azt tudom, mondtad, hogy így ráz a gyűrűt. Kapott egy kicsit. Aztán bebújnék el az oda vissza. Jó meleg. Mennyi egy ilyen hidegszállás itt egyébként? 2005-ben az két fő. Nem is ír a szöbbet. Reggel 6-kor bementünk, Marcelló érdekelne, ha megcsináltad, nem azt mondom. Megéreztem, hogy mi van ott, semmi, de legszívesen te kapsz hiszen volna. Ne lehessék, Ali. Valmánik még kint a Kecó előtt, mert egy éve voltunk, kocsiba bazd meg a pick-upba jön édevetve, 40. Ennyit ezt a szintet kapunk tőle. Egy rendes homorú luk van benne, az akkorát dobhat vissza. Nagy Isten, elnéz valamit. Itt közénk ugrik.
Ja, tényleg, de jó. Projektor. Mondjuk úgy, hogy elég szűk a hely. Aha. Hova megy? Nem akar úgy járni, mint éjjel. Hát itt már nem megy fel senki. Pedig itt az anyagban melyre kell állni egy oké. Kihányta a nagy követ magáról. Ott az elég folytotta ki a jobbhátul. Családi Excel. De azt nézd épp, hogy a telefonban nem látszik ilyen. Nem, a videó sose adja vissza. Hát én alig van sose adja vissza.